Sziasztok! Üdvözöllek újra! Titeket! Sunshine State vagyok. Éppen megyek a boltba, és a macsakomnak elfogyott a jutalomfalatja, és eszembe jutott, hogy hogy viseli a narcisztikus az öregedést. És úgy gondoltam, hogy erről szeretnék egy kicsit beszélni. Az én tapasztalatom alapján az öregedés egyik narcisztikus se viseli jól. Én 28 éves voltam, amikor megismerkedtem az exemmel. És ő 7 évvel fiatalabb nálam. Tehát ő 21 éves volt, mikor megismerkedtünk. És már akkor mutatkoztak jelei, hogy beszéltünk. Bocsi, csak közben megyek át az úton. Már akkor mutatkoztak jelei annak, hogy rettentően fél az öregedéstől. Egy esetre kirívóan emlékszek, mégpedig nagynéném pont 10 évvel idősebb nálam. És ugye megkérdeztem tőle, csak így erre terelődött a szó, hogy későbbiekben ugye, hogy soha nem lehet tudni, mi lesz később. Nem tudom pontosan, hogy zajlódott le a beszélgetés, de és akkor így megkérdeztem tőle, hogy miért mondom, szerinted nagynéném ugye 10 évvel idősebb nálam. És mit csinálsz, ha majd rajtam is mutatkoznak a, ugye, az öregedés, ugye a kis ráncok, és kész. Tehát kés volt itt akadva, és nem akart róla beszélni. Azt mondta, úristen, ne is mondd. Én nem akarom, hogy úgy nézel ki. Hát de mondom, azt nem lehet megállítani. Ez egy természetes folyamat. Nem. Ő akkor sem. És mondom, mit csinálsz majd te? Majd ennyi idősen. Ő nem lesz annyi éves. Mondom, hogy érted, hogy te nem leszel? Nem adott rá választ. És teljesen kiakadt ettől a beszélgetéstől. És hát én ugye úgy voltam vele, hogy talán azért, mert ugye még éretlen, hiszen 21 éves volt. Nem tudom. És hát mondom, majd az idő múlásával nem. Annál rosszabb lett. Tehát a végére, kapcsolatunk végére például annyira elvonatkoztatta magát tőlem, hogy semmire nem volt hajlandó, hogy tehát mi úgy mutatkozzunk kinn az utcán, mint egy pár, mint hogyha a
tehát szégyelt engem, hiszen ugye azért a 7 év az csak 7 év, és főleg miután lebetegedtem, ugye hát nagyon rossz paszban voltam, és amikor bottal jártam, főleg, ugye ezt meséltem, tehát egyáltalán, és szerintem ezért is romlott meg annyira az utolsó időszakban a mi kapcsolatunk, mert semmi, tehát teljesen, ugye hát voltak ilyen megjegyzései a hátam mögött, a húgomnak mondta, például, mikor ők elmentek, hogy nem tudom, így el a haverokkal, addig én természetesen otthon maradtam a két gyerekkel, és ezt egyébként nemrég mesélte el a húgom, hogy felszálltak a buszra, és a következő megállónál, bocs, egy kicsit forgalmas helyen megyek, megpróbálok hangosabban beszélni. És felszállt a következő megállónál egy pláza cica, és ugye tűsarkú, csinos alak, vékony, stb. És hát így csorgatta a nyálát, a húgom szerint, és akkor egyszer csak így odafordult hozzá, és a húgomhoz az exem, és szimplán annyit kérdezett tőle, hogy te tesód miért nem tud így kinézni? És a... Igen, elröhögtem magam. De mellette azért rosszul is esett. És a húgom válaszolt neki, hogy hát talán azért, mert a húgi... Na bocsánat, családban engem mindenki húgizik, holott én vagyok a legidősebb gyermek. Ennek is megvan a sztoria egyébként. Mindegy, most nem. És hát ugye talán azért, mert a húgi ennyi idős, meg talán annyi idős, és a húginak van két gyereke. Ennek meg valószínű egy sincs. És hát ugye hölgyeknek nem kell beszélni, meg az uraknak se. Főleg gyerek után, idő elteltével azért mutatkozik rajtunk a gravitáció, és hát ugye nem, ő ezt így nem bírta nagyon elviselni, úgyhogy ő arról se akkor is teljesen ki volt akadva, amikor észrevette, hogy egy kis foltba mondjuk elkezdett hullani a haja, és úristen, most azonnal, most mi lesz, hogy nem akar megkopaszodni, és mi lesz akkor, és Jézus Mária. Tehát teljesen kikelnek, kifordulnak ilyenkor magukból, és nem. Tehát az idő múlásával rosszabbodik. És ez mind megmutatkozik a stílusokon, a magatartásukon, a személyiségükön. És ilyenkor kegyetlenek tudnak lenni. Például ilyenkor kezdte el nekem is ugye a
beszólásokat, hogy már belevonta a játékaiba a kislányunkat, hogy ó, mert hogy anyád a kőkorszaki zenéket szereti, ugye 90-es évek, nem tettek róla. És ugye a kislányom ugye hát nem tudta, hogy ez mi végül is, ez milyen játék, és hát vele együtt nevetett. De ezt nagyon sokszor. Aztán elkezdtem mondani, hogy mert anyádnak az elefánt fülei. Nem tudom. Soha nem vettem volna észre, hogy Dumbo lennék. Ekkorák a füleim. Mondtam neki, hogy hát drágám, hát de akkor is ekkora volt a fülem szerintem, amikor megismerkedtünk. Ja, ezt hadd mutassam meg nektek. Nyifa. Imádom, de most már virágzik el. És már nincs olyan illata neki. És ha tehetem, akkor mindig itt megyek el mellette. Nagyon szeretem. Szóval visszatérve a témára, hogy belevonta ugye a kislányunkat is a játékaiba, hogy ha éppen olyannyi volt, ugye akkor engem tudjon cikizni. Én, hogy őszinte legyek, most leszek majd 44. Jó, idők is, ráncok, persze. De én ezt úgy veszem föl inkább, hogy érettebb lettem. És lehetne rosszabb is. Nem tudom. Ilyen vagyok, és kész. Én nekem nincs szükségem arra, hogy mindenféle műtétet csináltassak magamon. Úgyhogy maradok az eredeti, akár 50 év múlva is, ha megérem. Úgyhogy nagyjából szerintem ennyi lett volna az öregedést, hogy veszik a nárcik. Remélem érdekesnek találtátok ezt a videót. És majd találkozunk később. Sziasztok!